székesfehérvári királyi napok. Koronázási szertartási játékot tartunk a Nagy Boldogasszony bazilika helyén, ahol ugye ezek az ásatások zajlottak korábban. Van egy különleges helyszínünk, azért ez megadja már az egésznek azt a hangulatát, hogy ott azon a helyszínen, ahol annak idején királyainkat koronázták, mi ott felépítettünk egy monumentális színpadot és lelátórendszert, és közel 2500-an tudják megnézni nálunk ezt a szertartási játékot. Tehát inkább a rendezvényért jönnek, nem is annyira a történelmi helyszínért? Én azt hiszem, hogy a rendezvények segítik. Mi azt szoktuk mondani, hogy kicsit játszva, kicsit szórakozva tudjunk tanítani, és átadni olyan információkat, olyan történelmi tényeket tárjunk az ideérkezők elé, amikkel ők gazdagodnak, és amivel mi be tudjuk mutatni, hogy Székesfehérvár milyen gazdag történelmű város. Persze nagyon sokan érkeznek a történelmi múltunk iránt érdeklődők is, de azt hiszem, hogy a kettő együtt tökéletesen ki tudja egymást egészíteni, sőt erősíti egymást. Ugye azt mondta, hogy szertartás játék, tehát mondjuk egy koronázásnak lehetünk a szemtanúi itt? Igen, most már 4. éve rendezzük a koronázási ünnepi játékokat a királyi napok keretén belül, ahol minden évben van egy központi királyunk. 2013-ban Szent István volt az a Szent István emlékév kapcsán, aki köré épült ez a rendezvény, és igen, ezen a helyszínen egy liturgikus királydrámának mondanám zajlik, amelyben nagy része van természetesen magának annak a szertartásnak, amikor éppen az adott királyt, ebben az évben II. Vak Bélát királlyá koronázzák, de az előadásban mi bemutatjuk az ő kalandos történetét, az adott királynak éppen, hogyan zajlott az élete, hogyan uralkodott. Miért éppen Vak Bélát választották? Haladunk előre az időben. Szent István után Szent László következett, tavaly Könyves Kálmán, idén pedig II. Vak Béla, aki a történetben soron következő királyunk. Na de ahogy ígérte, lesz a történelem mellett egyébként táncmuzsika is. Igen, ez a 10 nap nagyon sok mindent tartogat azoknak, akik a városunkba látogatnak. Az első 3 napban egy középkori várossá próbáljuk varázsolni Székesfehérvárt. 16-án fuvolzenekari találkozónk lesz, katonazenekari találkozó, és 17-től 21-ig tart a Királynapok Néptáncfesztivál, ahol nagyon sok külföldi és magyar vendéget és fellépőt várunk. Hát én azért itt szemezgetek, lesznek argentinok, horvátok, Indonéziából is jönnek vendégeik, Baszkföldről, és természetesen a Kárpát-medencéből, Erdélyből, Felvidékről, Vajdaságról is. Hogyan, milyen színes kavalkádot kell elképzelnünk? Ilyenkor a Néptáncfesztiválon nálunk a fellépő néptáncegyesületek nem csupán arra szorítkoznak, hogy egy gála műsort tartsanak éppen az adott színpadon, természetesen ez megtörténik esténként, viszont napközben a néptáncegyüttesek zenekaraikkal együtt elfoglalják a várost. Különböző helyszíneken királyi játszóházat tartanak, térzenékkel jelennek meg, végigvonulnak a városon, sőt 21-én egy egészen nagyszabású felvonulással pedig végigvonulunk az egész városon, királyi óriásbábjaink kíséretében, hiszen van most már 15, közel 5 méter magas király óriásbábunk, akik Fehérvár látványosságainak számítanak most már 4. éve, és ebben a néptánc felvonulásban végigvonulva megállunk, táncolunk, tehát azt hiszem, hogy ez a Néptáncfesztivál egy olyan program, amikor a nézők testközelből élvezhetik a programokat, sőt, együtt táncolhatnak éppen az adott. Hát mondjuk a baszk táncosokkal, hogyha szeretnének. Igen. De nem csak ez lesz nemzetközi esemény itt az elkövetkezendő napokban, hanem bár most még mindenki az olimpia lázában ég, de önöknél is lesz majd egy fontos sportesemény, ami elég meglepő. Kispályás labdarúgó Európa-bajnokságot rendeznek. Ezt hogy kell elképzelnem? Igen. Ez a labdarúgó Európa-bajnokság arról szól, hogy ugye vannak minden országban olyan sportegyesületek, vagy lehet, hogy nem is egyesületbe tömörülő amatőr foci csapatok, akár baráti társaságok, akiknek évről évre szerveznek egy Európa-bajnokságot. Idén Székesfehérváron lesz ennek a helyszíne, és nagyon sok csapat nevezett szerencsére, úgyhogy közel 600 fővel érkeznek a csapatok Európa számos pontjáról, és augusztus 21-én kezdődő megnyitóval, és este az első meccsel, ami természetesen számunkra nagyon fontos, és ez lesz az első magyar meccs. 27-éig folynak majd a meccsek, hogy egy egész nagy helyszínen ezt bárki meg tudja tekinteni. Most már nagyon előre szaladtunk, maradjunk egyelőre annyiban, hogy aki szeretne már ráhangolódni Szent István ünnepére, az a székesfehérvári királyi napokon megteheti már most hétvégén. Így van, ma este tartjuk a megnyitót, úgyhogy innentől kezdve bárkit várunk szeretettel egészen augusztus végéig Székesfehérvárra, a királyok városába, hiszen mindig próbálunk valami kicsi ínyentséggel szolgálni azoknak, akik hozzánk látogatnak. Nagyon szépen köszönöm. Benkő Igaz Krisztina, a Fehérvár programszervező Kft. Szakmai vezetőjével beszélgettem. Köszönöm szépen.